Ebben a kísérletben a változtatható ellenállás egy kapcsolását fogom bemutatni. A változtatható ellenállás kivezetéseit tekintve három található. A két szélső kivezetés közt az ellenállás 100 ohm, és a középsőt és valamelyik szélsőt összekötve az ellenállás változni fog. Ezt az elemet használtam föl ezen kapcsolás létrehozásakor. Nézzük végig az áramkört. A feszültségforrástól a fekete vezeték középre megy, és a középütt lévő vezeték az ellenálláson keresztül folytatódik ezen a másik fekete vezetéken, amely összeköti a két szélső pontot. Ezt a vezetéket egy izzólámpán keresztül fogom a másik pólusra kötni, és zárom az áramkört. Jelen esetben látható az, hogy az izzólámpa egy halványan izzik. Ha elfordítom a változtatható ellenállást az egyik irányba, akkor teljesen fényével világít az izzó. Ha a másik irányba fordítom el a szélső helyzetét, akkor is teljes fényével világít. Ha középállásba állítom, akkor pedig a lehető legkisebb fényerővel világít. Miért van ez? Az áramkörben az egyik fekete vezeték ennek felel meg, a másik fekete vezeték ennek fog megfelelni, és a változtatható ellenállás így két részre oszlik, adott egy ismeretlen érték, és a másik ellenállás rész pedig 100 ohm, és az ismeretlen értéknek a különbsége. Az áramkör a másik oldalán így záródik. Mi történik? Akkor, amikor változtatom az ellenállást, ezt az ellenállást növelem, akkor a 100 ohm és az ismeretlen növekvő ellenállás értéke elemen elkezd csökkenni. Szélsőséges esetben ez 100 ohm lesz, ebben az esetben 0 ohm lesz. Ellentétes esetben pedig ez lesz 0, és ez lesz 100 ohm. Ebben az esetben a két párhuzamosan kötött ellenállás, eredő ellenállása 0, ezért az izzó az összes feszültség esik, míg középállásban az eredő ellenállás a 100 ohmos ellenállásnak a negyede, és ebben az esetben ezen az ellenállás kapcsoláson is esik valamekkora a feszültség, de az izzólámpán sokkal kisebb feszültség fog esni, és ezért kisebb fényerővel fog világítani.